Én vagyok minden. És mindenek felett állok. Odüsszeusz, Ithaka királya. Tudjátok mit? Kapjátok be ezt a csokit. A kikropszak is nem szeretik. Ez itt a tróntermem. A pódiumon álló jóképű, még fiatal ember az én volnék. Az előtte látható tetemkupaszt tartalmazza Gracchus, Fermius, Crominus Straticust, Félicus Cornelius Treminus Maximus, Nicodemus Lepidust, Laminicust, egy kutyát, és nem is emlékeztem arra, hogy Trachius szakállat növesztett. Nekem mindig ilyen kicsi volt a fülem. Amúgy is. Anya mindig mondta, hogy húzzuk fel a cipzert. Miattad fásszam még. Én tényleg nem egy ilyen befejezést akartam Odüsszeusz nagy kalandjának. Sokkal grandiózusabbra gondoltam nőkkel, borral. Ha az elején egy kicsit másképpen alakultak volna a dolgok, akkor nem lett volna semmi probléma. Na, szevasz, figyelj, végre örülök, hogy ideértél. Átmentünk a bosszal, és itt vagyok a piros istálán, a kék istálán, mindjárt fölgoztutjuk, egyszerűen nem mész ideérni. Az egész raid, 25-en vagyunk, 24-ből. De most ne érdekelj, azonnal gyere ide, kell egy híres support. Hoztuk egy csomó hívót is van, de ez semmi között ehhez. Azonnal ide kell, hogy gyere. Tudom, hogy csak hallgatok, hogy már elő 9-es, de azonnal gyere ide. Nem értem, hogy ide akartok volna mondani. Azonnal ide jössz. Figyelj, vagyunk 24-ban raidben. Most van mindenki én csak egy tankfölő, nekem előmennem. Akkor nem akarok olyan részítesz, hogy ez hihetetlen. Figyelj, oda mész a terület a kistákhoz, vagy a Nexushoz, hogy vesz egy zipót, akármi, és sárga kistáknak használom, nem pedig a kéket. Úristen, miért egy trójai vírus? Most egy vírusról küldek, meg vagyok, figyelj, most azonnal. Igen. Ide jössz a terület a kistákon keresztül, ezek a hülyék neki mentek a fölgoztak, úristen, mi lesz itt? Gyorsan, mert csak alig van HP a fölgoztak, de mindjárt az egész csapatom, milyen felé csinálja, most jövök a tanárunk előmennem, én nem tudom, igen. Gyorsan még hívott, hogy ignátom már busznak is elég vannak, de nem is mindenki meghat körülöttem, úristen, mi lesz itt? Alig van HP, most nem is lehet, hogy meg lehet, gyerünk még ütés, még igényeltek, de igen! Sikerült! Ez az! Megcsináltam! Enyém az über királyasi! Mit képzelsz, ki vagy te? Nem, sehol se nem. Mit gondolsz? Ki segített, mikor bajban voltál? Ki hozta idáig a hajóidat? Poseidon? Nem, a szomszéd kisrác. Peti? Nem, ostoba. Megállkozlak téged, a hajódat és a legénységedet. Soha nem fogsz hazajutni. Tudod mit, Poseidon? Kap be! Az olivabonyóimat már nagyon hiányoltam. Ez volt az a pont, ahol sorsom megpecsételődött. A bölcsatyám szavát szívemhez közelebb szorítottam volna, és leróttam volna tiszteltemet a ma könyörtelen Deusnak. Talán nem sújtott volna a kegyetlen vándor sors. Örök ifjú Pénelopé mézéres ajkait nem kellett volna 20 kerek esztendő nélkülöznöm. Hű és szerető legénységemnek, lelkének talán nem kellene tartalos lángoló mezét rólniuk, és talán nem lenne itt az a viszkető volt az oldalamon. Azt is, mint a hülyes lennék. Talán jobb a békén vagyok. Új, mi ez a nyálka? Belülről rothadnék. Így vette kezdetét Odüsszeusz nagy bolyongása.
Az ott mi? Kislány, fordulj meg, kislány! Mindjárt megszom! Legyen az véget így! Szia! Jót kapok! Kislány, csokika! Kislány, mit küldlopsz? Kapd be! A lábujjamat fogtam félelmemben. Bár már 100-szor néztem farkasszemet a halállal, még sohasem éreztem magam ilyen közel a szörnyűséghez. A látvány még a fényes Achilleus szívét is meggyengítette volna. Ha bölcs vagyok, veszek pár doboz csokit, ahhoz a utam. Csak reménykedni tudok, hogy drágalátos Pénelopém jó nevetetésbe részesíti Pia. Már 19 éve, hogy elment a háborúba. Elment, és itt hagyott rám egy újszülöttet, egy birodalmat, és 1000 meg egy dolgot, amibe bele kellett tanulnom. Talán nem is a gyermekünk felnevelése volt a legnehezebb feladat, hanem megtanulni, hogyan kell uralkodni. Nekem, akinek kicsikora óta azt tanították, hogyan legyen jó feleség, az urat támassza, főzni, mosni, takarítani, gyereket nevelni. Ennyi volt a feladatom. Még el nem ment. Most ízig-vérig királynő vagyok. Itaka királynője. Bár eleinte nagyon nehéz volt hozzászoknom a gondolathoz, hogy egyedül maradtam. Majd később rájöttem, hogy itt van nekem a fiam, az anyósom, és egy egész birodalom, hogy támogasson. Bár ő még mindig nem tért haza, pedig társai már rég visszaértek. Azt se tudom, éle még. Hazajön-e valaha? De várok. Tucatnyi kérő áll a küszöbömön. A küszöbünkön. De még mindig várok. Várok arra, hogy hazajöjjön, rám mosolyogjon, és azt mondja, szeret. Már 19 éve, hogy nem láttam drága Pénelopémot. Már 19 éve, hogy... Na! Jó! Ez itt az itakai freestyle! Jó tesó, mai fellépőnk! MC Odysseus Szárazban igen, ő nyomja itt az ütemeket! A 3 lány a vokálosok, a Mike Girls, igen, ők azok, még a DJ pultnál, MC Lady Wolf! Nyomja tesó, jó! Most indulok Trójába! Hajó, kiké, Kalipszó! Vitorlánk a tengerbe! Oszi felmérges
keserve. Keserve! Elhajt a hajó, kék karú, tiszta lükszó. Egy kis kedvessége, annak csontig ége. Egy kis kedvessége, elfogyik az élet. Egy kis kedvessége, annak csontig ége. Egy kis kedvessége, elfogyik az élet. Ilyen és ehhez hasonló körülmények között elértük Kirkék szigetét. Akkor minden világos? Drága, tisztázzuk. Örökké lesz szeles fia wifi? Igen. Reggelre kakaó. Igen, kakaó. És én szerdestenként Szulajmán szoktam nézni, megoldható? Persze, Szulajmán is. De akkor ez így biztosan. Igen, 100%. Ami a szerződésben benne volt. És ha 5 perc szünet? Nem. 3. Nem. 1. Nem. És 5 évig be kell tartani a sziget szabályait? Ez így van. Én vannak tűnik, szerintem fogadjuk el. Akkor megbeszéltük? Igen. Igen. Szóval akkor megbeszéltük? Igen. Lelkesebben! Igen. Jó, akkor játszunk egyet! Jó. Figyelj, van ennek a játéknak valami értelme? Ó, hát ennek rengeteg értelme van. Haza akarok menni. Nem érdekel, hogy haza akarsz menni. Menj vissza és folytasd a dolgodat. És tulajdonképpen mi hasznunk is van ebből? Ó, hát ennek rengeteg haszna van. Idővel, ha csinálod persze. Bocsi, de le fogom késni. Nem érdekel, midet késed le, a buszodat, a csónakodat vagy a hajódat. Menj vissza és folytasd azt, amit megbeszéltünk. Csak arra szerettünk volna megkérni, hogyha esetleg lehet. Könyörgöm, fejezd be ezt az össze-vissza beszélést, makogást. Nagyon-nagyon idegesítő. Megkértelek valamire, azt csináld, köszönöm. És Fogd be a pofát, megmondtam már elégszer! Nem értem, miért nem lehet azt csinálni, amire megkértelek titeket! Megegyeztünk valamiben, azt kéne tennetek! De ennek jelét se látom, idióták! A varázslónő palotája kalandomnak fontos állomása volt. Addigra már rég elfelejtettem a napot, amikor rangomhoz méltó étket emeltem számhoz. Bár nekem akkor ez az étel magát a mennyet jelentette, még csak meg se közelíti édesanyám Ambróziához hasonlatos főztét. Azokban a napokban még hittem, hogy együtt neveltünk a fiamat.
Tente, baba, tente. Itt van már az este. Köszöngetnek szépen. Csillagok az ég. Tente, baba, tente. Itt van már az este. Köszöngetnek szépen. Kedves néző, talán már megfigyelhetsz 2 jelenetet. 1. Az általam az öreg Odysseus által narrált összekötő jelenet köt össze. Ezeket az összekötő jeleneteket én írtam. Nagyon szerettem ezeket a feladatokat, mert fennkölt szövegekhez pár oda nem illő sort kellett írnom. Legnagyobb sajnálatomra a fingos poénok nagy részét közös megegyezés alapján kiszedtük. Ezek az összekötő jelenetek nem csak a humort jelképezik, hanem sokkal inkább egy úgymond tisztázó szerepet töltenek be, hiszen bevallom, egyes jelenetek eléggé zavarosak tudnak lenni. Például ebben a jelenetben meghalt az anyám. Hatodik hajós, Odysseus Ithakán volt. Hát vajon mi kell? Úgyis kezdek megérkezni. Kezdhetjük is. Legyen mondjuk egy alma. Látom, ez nem jött be. Akkor mit szólnál ivóvízhez neked és a legénységednek? Egy luxus villa, 100 szoba, hatalmas udvar és szolgák hadakítő a kívánságaidat lesik. Kapsz aranyat! Annyit, amennyi azoknak a súlya, akikkel végeztél. Mindegy, tudod, vannak még sokan, majd keresek valaki. Figyelj, ma veled közel jön, tehát tényleg, valamit mondjál, lehet, nagyon ügyes vagy. Szóval akkor ott tartottunk, hogy arany. És mondjuk egy új hajó, vagy tengeralattjáró. A víz alatti világ királya lehetsz. Nem tudok úszni. Akkor milyen lesz Hellas? Hellas és Perzsia? Sok papírmunka, adminisztráció. A világ urává teszlek! Mindegy, elegem van belőled, már elment az étvágyam. Figyelj, már tényleg majd nagyon közel vagy, még egy dolgot mondanám esetleg, azt talán tényleg. Jól van, mert te akartad. Megkötöm lovamat szomorú fűzfához. Magamat kötöttem gyönge violához. Lovamat eloldom, mikor a hold fölkel, de tőled violám csak a halál old el. Gyere vé, gyönyörű violám, csináltatok néked aranyból kalitkát, aranyból kalitkát, ezüstből ajtát, ezüstből ajtaját, villanyból lakasztját. Nem szoktam kalitkában állni, csak szoktam bőlegőben járni, felül magó tenni. A rengeteg megpróbált átadás után feltűnt Ithaka sziluettje a horizonton. A tudattól, hogy szeretteimet ismét láthatom, könyvbe lábadt a szemem. Lakkus szeme és könyvbe lábadt, amikor kitéptem a koponyáját, a Mapisza órán keresztül. Egy sereg kérővel kellett megmérkőznöm, mielőtt újra együtt lehettem Pénelopémmal, és Télemachkosszal. Fermiusnak a gerincét kitéptem, majd azzal levertem Lepidusnak a máját.
Később Szatkusz fejét egy kecses mozdulattal lerúgtam. Régi jó barátommal, a hosszú ujjammal véget vetettem. Félikus, Cornelius, Maximus, Tréminus, egy kutya, szomszédsrác Peti, Dracius, Maximus, Nikodémus életének. És győzelemesen álltam tróntermemben. Én vagyok minden. És mindenek felett állok. Odysseus, Ithaka királya.